Elkapod? Az egy! Amúgy te ki vagy? Én lenni Nagy út közigazgatási élvezetője. Köszöntöm Önöket a csodálatos 2-es buszos látképünk. Igen, kicsit tele van az utca, ezért nem videózom azt. Videózom még a túlsősz. 5 másodpercet, most már nem. Szóval. Kicsit tele van az... Itt ez a tökéletes hely. Ez a... Él az egész. Alex lakhelyén vagyunk. Pontosan. A diktatórikus Alex itt lakik. Igen, a diktatórikus válság nagy helyén. Megmutatom nektek, hogy Alex hol lakik. Alex, kérem szépen. Alex itt lakik. Mit nézel? Nem tudom, mire nézek, de biztos, hogy rosszat. És minket néznek? Tudom. Másik, hogy egy másik nagy úti vagyok. Na, Alex csinálja valamit a contentnek. Ez a kapcsolat ki a videót, mondom, most elvasz. Nem baj. Ez most ilyen érte... Ez most... Ne. Mutasd meg a csodálatos trükködet ezzel. Na szóval emberek, gyerekek. Emberek, gyerekek, kutyák, macskák, felnőttek. Úgy hívom, A lesz, K lesz, rák meg ezt, mert ha nem ezt meg, akkor megbasztok. Mutat meg először. Így. Szépen dugjuk magunkat. Így. Mindjárt összeszakítja a gyerek a játszóteret. Másodszor. Egyenlítően a fasz, és hoppá, hagyja. Mutat valamimat, úgy hívja a tudanás, a szabad esőbe. Ezt úgy kell elképzelni, hogy megfogom, és akkor... És én így megfogom, és akkor... Nem akarom ki... Mit csinálok? Semmit! A fasz csinál. Én csak a content vagyok. Igen, ő itt a content. Új trükköm van. Ami egy ilyen miskolci trükk, ugye van. Amúgy ott a táskám. Ez az enyém. Alex, tudod ki adó ide? Mondtam, hogy Doritos. Nacho flavor. És még te mondtad, hogy csak csípős van. Te! Én járok ide? Te! Én? Te! Én? Igen! Én nem. És még te mondtad, hogy csak csípős Doritos van itt. Figyelj! Ha lecsúszol arról a csúszdáról, úgy, hogy közben videózol, adok érte és sem. Az jó ajánlat. De azért megcsinálom, mert egy hülye gyerek vagyok. Treat me like what you Ezért fogják letiltani a videót. Te kértél le a content! Te kértél a contentet, nem én. Hát nem túl. Azt hittem, az valami kislány. Első jel. Alex, azt hittem, a kislányok elszöktek a vintétből. Na, így áll. Let's go! Frissítők? Frissítők. Alex, hány csillagra értékeled az ivókutat? Mint a kutyák. 10 per 5. Ez csak azért, mert jó tikk. Jó a tikkje. Mehetünk tovább. Mehetünk tovább a következő fordulóra. Azaz. Elérkeztünk a legjobb fordulóhoz, az Európai Unió kedvenc helyéhez, a Magyar Logisztikai Általános Nagy Tankköziskolához, ahol egyébként 13 gyerek tanul. Pontosan. Hadd mutassam be a táblát. Szóval a táblát. Ha megfordítjuk ezt a táblát, akkor látható, hogy itt egy mozgássérült parkolóval itt alattunk. És... De. Alex biciklije. Meg az enyém. Gyere. Két évvel ezelőtt egy akkumulátort építettek be az oszlopba. Csak azért, hogy lássuk. Hogy nem erüljön le. Pontosan. És a kedvenc részem ebben az egész.
Na, szeretném nektek bemutatni, hogy Nagy út mennyi pénzt lopott is. Na szóval kezdjük ezzel a jó kis millió forintos akcióval. Igen, ennyi. Utána folytatjuk ezzel. És utána folytatjuk még. Ez. És ami a legvégére maradt. Köszönöm szépen az új jelenetet. Na, akkor ennyi. Mi ez az emlékmű? Ez kérem szépen a legeslegnagyobb Nagy úti emlékművet valahol láttuk. A második világháború legnagyobb halottjainak száma. Ennyi áldozata volt a második világháborúnak? 34, 37 Nagy úti látogató. Látogató őt, aki meg is halt. Nehogy azt higgyétek. Figyeljetek! Szeretnétek zászlóudat? Itt van test, eladó. Akasztatok fel rá a saját zászlóitokat. És innentől üdvözlet a csapatban. Itt látható a nagy húsvéti fa. Esz nélkül. A nagy fa. Na, ahogy látható, hogy vannak répák, emberek. Ellopták a biciklit, a piros biciklit. Na mindegy, amint ha arra nézel, akkor látsz egy kocsit tűzoltó készülékekkel. Hát mondjuk, szerintem ez ilyen 1915.6-ba készülhetett. A legfontosabb ezen a helyen, ami a legfontosabb, gyertek! Múlt héten történt egy gyilkosság, amikor az áldozata itt fekszik a földön. Titojással ennél sokkal kisebb, tudom. Mit akarsz, ez az én tojásaimnak a fele? És a következő dolgunk nem lesz más, mint a határ. Köszönöm szépen. Isten. Hát nem. Mit akarsz? Ja, tényleg itt a buszmegálló, ami úgy Nem buszmegálló, hanem buszmegállomás. Igen, buszmegállomás, amiben úgy beleállítom, hogy... Ez a csatorna. Tehát ez a csatorna, és itt van Alex. Ide számítjuk a Ákoska féle idióták. Ákoskát lehetett látni az Itt vagyok 3 eger... Az bazdmeg, Itt vagyok 3 egerbe. Itt vagyok egerbe 3 idiótával című videóban. És hogy lehet látni, az iskola nem kedveli az intézkedéseinket. Na. Mi az a pálya itt, te? Hát ezt kérem szépen! A Nagyúti Közbiztonsági Parlamenti Nagy Célzútú focipálya. Menj. Engedek ebben. Jöjjön maga is. Na szóval, itt döntjük el az ország sorsát. Először. Látjuk ezeket a vonalakat? Igen, ezeket én húgyoztam, mindez ez a más téma. Ezek itt, ezek a Orbáni kötelete, passzoltak meg az ötleteket. Várjál. Itt található Márki-Zay Péter faszának mérete. Ami nem kell. Azt a... Miért vágott hozzám? Most tiszta lettem. Látjuk azt a kaput ott? Na? Nem egy kapu, az Orbáni községének a nyílása. Ezért nem megyünk a közelébe. Pontosan? És nem tudom. Kövér László faszának a méretű. Várjál, hol van Márki-Zay Péter fasz? Ez volt Márki-Zay Péter fasza, ugye? Igen. Amúgy, és közben Márki-Zay Péter kommentelde a videó alá, hogy mi a fasz csináltok kis csicsi. Figyelj, adott Orbán Viktor segge, ez Márki-Zay Péter fasza. És amit ott láthatnak, uraim, azt kérem szépen, a sok jobboldali politikus. Azok a csövesek. Most jobboldali politikus. Szerintem megtartom Orbánt. De ne vágj már hozzám az összes kibebaszott politikust. Ne jönnek. Segítben, ne. Ilyenek tisztelt nézők. Többször egy varázslatot. Maguk bent maradnak, és pedig Nem maradunk bent. Alex, megmutassuk a mellékhelyiséget. Figyeljetek. Tudjuk, hogy minden parlamenti dolgozónak kell egy kis munka, egy kis pihenés. Mindenki tudja, Itt kell lepihenni. hogy kell egy kis igazás. Nem olyan
Na szóval, mi itt a Nagyúti fociszta nagyköztársaságnál gondoskodunk az embereink WC-zési testéről. Először. Nem is arra nyílik. Nem vagy, tessék. És a jobb módú embereknek a WC-je. Excuse me. Jó napot kívánok! Excuse me, mutatkozz. Hozzá be a kedves nézőknek. Üdvözlöm! Maga ön, én... Maga ön? Igen, én magam. Maga ön? Én lennék. Magának mi a neve? Én lennék Gergő úr. Igen. És van egy elkóborolt emberünk. Nálam értek ide, jó és Istenétek! Hadd mutassam magunknak a legbiztonságosabb helyet a világon. Úgy hívják Gergő. Köszönöm szépen a szótisztonak. Elvtárs úr nem megy. Ne szólj tiszteletek, hogy Régi Ferenc bácsim, Ő neki. Gyurcsány Gergő, aki nagyon Ő neki, Gergely, ő neki az a neve, hogy Content. Igen, én vagyok a Content. Alex kell a néző. Igen, mert ők kell az igen. Valamelyik őtök megmerülni ezt a bestiát? Igen. Treat me like what these. Jó, várjál elő! Szálltuk a seggembe. Engedj Gyurcsány Gergőnek, hogy belépjen az ülésbe. Jó. Nem kell ez a hülye bot. Hát ez fos. Na, hát akkor mehetünk a parlamentbe. Várjál, nem jó egy kézzel biciklizni. Ezzel edzem a golyóimat Gergőre. A biciklit eltört a golyóidat. Nem vállalok, nem fizetek kárpótlást. Te kellett egy betűszörös. Kapjuk el! I'm fast as fuck, boy. Still fast as fuck, boy. Come get some. I don't think you have any idea how fast I really am. I'm fast as fuck, boy. Alex, ne engedd elszökni! Ne engedd, hogy lemenjen! I'm fast as fuck, boy. Still fast as fuck, boy. Come get some. I don't think you have any idea how fast I really am. I'm fast as fuck, boy. Gyerektek, így hajlott a hátra! Ezért nagy út, a nagy út, hogyha ti ma este szenvedtek. 10%! Miért nem Alexhez vágtad hozzá? Nem tudom. Van egy kis probléma. Mi? Hogy nem fértek be ketten a hintába. Ó, megremegett a... Az egész szó. Alex, nézzük, Alex csodálatos. A content. Ez nem tudom. Ez önmagában megérdemelne egy vlogot. Nem, a Alexnek a napjai, az lenne a legjobb. Mit mondtad? Az Alexnek a napjai, az lenne a legjobb vlog. Akkor kiugráltuk. Azt mondta! Poli szétbasszott boxolási tudásából tájcsizni. Tájcsizni meg én tudok. Alex a Tyke Myson.
Jó van már. Bolyka is le akart ütni, bazd meg a töri órán. Alex, te vagy a Tyke Myson. Hát akkor lehet hozzá Bolykát. Új! Mit találtál? Megtaláltam ezt a szart! Ezt a szart! Gabika, itt van a probléma. Mi a fasz? No ez mi? Új Nike Jordan, közben kibaszott bakancs. Mi a fasz? Amúgy nem kéne ordítozni egy ilyen csöndes faluba. Kezdve amúgy... Megmutassam, mit Amúgy csinálunk. Gabikának amúgy szólnak amúgy onnan amúgy. Ott integetnek neked öt oldalról. Mi a fasz? Éj, jó! Éj! Nem csináltam semmit. Vagy mit szoktunk mit csinálni suliba? Ő lesz az alanyunk, kérem álljon fel, eltárs. Kérem szépen. Nem kell megkeresztelkedni, mert ugyanis magának nincsen vallása. És akkor távolodunk egy kicsit. És akkor például, hogyha... Nem. És akkor így megyünk az emberre, így ez a... Szétbasszuk a fejét. Meg Márti csapni. És Jaj, ebből nagy verekedés lesz. gyere köcsög. Én vagyok. Mike Tyson. Ő a Buri Jojka. Nem Juri Bolyka, hanem Buri Jojka. Na, én vagyok a köcsög Miskolci. Ki ellopja a kabátodat. Na, igen? Igen. Na, ez mi? Na, támadjunk be. Kapjuk Fast as el! fuck, boy. Still fast as fuck, boy. Mi? Come get some. Hozz vissza! I don't think you have any idea how fast I really am. Rossz cigány gyerek. Na, harcoljatok! I'm fast as fuck, boy. Still fast as fuck, boy. Come get some. I don't think you have any idea how fast I really am. I'm fast as fuck, boy. Still fast as fuck, boy. Come get some. I don't think you have any idea how fast I really am. Szóval tisztelt emberek, szavaznak rám, és Magyarország ismét régi lesz. Rasszista vagy?